Na mehát, ez egy derekek. Szoktam időközönként egy videót csinálni, így fél évente általában, hogy mennyi pénzt kapok a YouTube-tól. Csak azért, hogyha ne talán valaki kíváncsi lenne. Tudom, hogy sokan kíváncsiak vagyok, mert ugye láttam az előző videókból, mindjárt megmutatom a statisztikákat. Én is kíváncsi lennék, hogyha nem lennék a YouTube-on. Mert ugye ez egy kicsit más, mint a többi meló odakint. Ugye általában tudják az emberek, hogy mennyit keresnek az emberek így a gyárba, vagy mit tudom mi így a más munkahelyeken, de ez a YouTube, ez egy kicsit más dolog, ugye. Ez nem is egy igazi munka, de mégis kapsz pénzt érte, inkább hobbi, de mégis fizetnek. Nem csinálsz semmit, úgyis kapsz pénzt. Ugye nem igaz, mert csinálsz, de... De mindegy, aki kíváncsi az mert tudom, hogy sokan mondjátok, hogy ne csinálj, meg senkinek semmi közös. Ez így van, tehát nem lenne muszáj csinálják, tehát nem azért csinálják, hogy bizonyítsak bármit, vagy hogy csak érdekességből, akit érdel, az megnézése ennyi. Na, de akkor nézzük a számokat. Aki ne talán új a YouTube, a YouTube-on is nem tudja, hogy miről van szó. Tehát ha bekapcsolod a reklámokat a videóidon, akkor, tehát engedélyezed a reklámokat a videóidon, YouTube cserébe ad egy kis pénzt. Na, tehát, de csak ugye akkor, hogyha az emberek megnézik a reklámokat. Tehát köszi mindenkinek, akik megnéztétek az elmúlt fél évben a reklámokat, aki nem használ Adblockot. Tehát ja, kapsz egy kis pénzt minden megtekintett vagy rákattintott reklám után. Na, akkor nézzük. Tehát, aki kíváncsi a tavalyi bevételre, az rákereshet a videóim között beírott pénz, és kidobja, tehát itt volt az első fél év, a 2016. Meg még vannak régebbiek is, amiben beszéltem bevételekről, de most csak a tavalyit említem, tehát itt van a 2016 első fél év, 9000 megtekintés, 170 like, és a második fél év, az évi összesítés, 8000 megtekintés, 200 like. Úgyhogy az itt csak érdekli el sok embert, úgyhogy ha csak pár száz nézés lenne, meg egy csomó dislike, azt mondanám, akkor hagyom a francba, nem csinálok ilyen, mert nagyon utalják ezt a nézők, de gondolom így fél évente csinálok egy videót erről, akit érdekel, az megnézi, és máshogy se nézi meg. Na jó, többet nem is szabadkozok, akkor nézzük a számokat. Na előbb, hogy egy ilyen kis áttekintést adjak annak, aki még nem tudja, hogy ez kb. Ez a dolog hogy működik. Tehát van a socialblade.com, amelyik YouTube statisztikákat mutat a YouTube felhasználókról, nem a felhasználókról, hanem a... Hogy hívnak minket? Tartalomgyártók? Alkotók? Alkotói stúdió, magyarul úgy. Tehát a YouTube csatornám 1880 videót tölt fel idáig, összesen 7,6 millió megtekintés a csatornámon, és 13700 feliratkozó. December 11-én 2010-ben készítettem a csatornámat, de csak 2013. februárjától kezdtem videókat tölteni, miután Connecticutből Floridába költöztem. Ugye az angol csatornámon kicsit hamarabb, már 2011. augusztusától, ha jól emlékszem. Na, és akkor itt mutat ilyen statisztikákat. Elmúlt 30 nap megtett a feliratkozó, 500 új feliratkozó az elmúlt 30 napban. Na, de miért érdekel, hogy mutass statisztikákat, hogy napi megtekintés, stb. Meg itt lehet részletes rámészi full monthly részletesebb statisztikákat. Visszamenőleg is meg tudod nézni, hogy mennyi volt a megtekintésed. Tehát, hogyha kíváncsi vagy például, hogy az elmúlt fél évben, ugye ez egy ennyi bevétel mellett mennyi volt a nézet, meg tudod nézni. Tehát itt fent mutassa, lent viszed az egeret, fent látod, de változkoznak a hónapok.
Hát 2017. január 280 ezer, február 340, március 410 ezer, április 570, május 600, és június 326. Ugye eddig nézzük az első csatornámot is, mert három csatornám van, három aktív csatornám van, még van azon kívül még három csatornám, tehát összesen hat, de a másik három egyelőre nem aktív, de majd az lesz hamarosan. De itt van a másik csatornám, a Kriptopénz Info, ahol a bányászos meg kriptopénzes videókat töltöm. Itt 54 ezer megtekintés az elmúlt napokban, elmúlt hónapban. Most a részletes statisztikákkal, aki kíváncsi, az megnézi majd. És itt van az angol csatornám, de már rég nem töltöttem fel videót. Itt van közel 2000 feliratkozóm, csak 500 000 megtekintés. Ezt 2007-ben csináltam ezt a csatornát, de csak 2011-ben kezdtem feltölteni. 125 videóm van itt, és ezt a videót elég rég csináltam, tavaly május körül, ha jól emlékszem. És itt nincs túl sok megtekintésem, itt havi 15-20 ezer van, de annak ellenére, hogy nem töltöttem fel, még van megtekintés, meg bevétel, mert vannak ott olyan videók, ilyen örökzöld videók, olyan hogy csinálod ezt, az villanybeszerelés, stb., amit itt anyázáskor csináltam, amit így meg lehet nézni bárhol. Ja, de itt látszik, hogy ja, 15-20 ezer, még annyi se, 15-20 ezer kb. Na, de itt van egy ilyen bevétel megsatszolás, azt mondja, hogy kb. Havonta ennyit keresen, 5-től 75 dollárig, és hát nem, mit mutatott a másik két csatornának. Tehát 5-től 75-ig, és akkor megnézzük, hogy mi a valós szám. Na, de az ugye felhasználónként változik, illetve felhasználóként, alkotóként, vagy videósként, hogy mondjam. Hát sokkal más tényezőtől függ még a kereset, de itt azt mutatja, hogy havonta 115-től 1800 dollárig keresek. Felső érték egy kicsit magos, 14-től 219-ig. Na de most nézzük a valós számokat, gyerekek. Eleget húztam. Eleget húztam mi az időt, minden rossz futballista. Na, akkor nézzük a számokat. Mit akartam még mutatni? Semmit. Na, tehát itt vannak a számok. Kamerát tegyem egy kicsit arrébb. Tehát ez a YouTube AdSense, Google AdSense-ből kivágás, képkivágás, január 200, február 440, március 350, április 300, május 350, június 294. És akkor még itt egy kis extra bizonyíték, ez direkt a bankszámlámról, bankfiókomból kivont tranzakciók, és ott is láthassátok, hogy mind a hat passzul, 214, 294, tehát 1970 dollár összesen fél év alatt. Az, hogyha elosszuk 6-tal 328 dollár havonta. Ez volt a... Ennyi pénzt kaptam a YouTube-tól. 2000 dollárt. Tehát évi 4000 dollár, havi 330 dollár. Tehát ugye nekem nem ez a főbevételi forrásom, de viszont jól esik egy kis extra pénz. Úgyhogy köszi még egyszer mindenkinek, ugye, mert tőletek kapom a végül is a befektetett idő, mert hogyha senki se nézni meg a reklámokat, egy vasot se kapnak. Úgyhogy
ti adjátok végül is, nem YouTube. A YouTube csak egy közvetítő. Úgyhogy hálás köszönetem mindenkinek. Olyan még a végére egy kicsit, még akartam egy kis extra bizonyítékot bedobni a végére. Tehát, hogy mutassam meg, hogy hogy van ez az eloszlás csatornák között. Várjál, előbb ezt akartam mutatni, mert ugye ez a fő csatornám. Na, tehát lássátok, hogy itt mutassa, hogy ez a satszolt estimated revenue $260, akkor itt van a kriptopénz csatornám havi $50, ugye ez az $300, és itt van az angol csatornám havi 30, úgyhogy ott van 250, 50, 300 plusz 30, 330. Na! Jó van. Akkor ennyi. Erről egyebet nagyon nem is tudok mondani. Aki még ne talán kíváncsi valami részletre. Mondom, hát nagyjából ennyi. Tehát, ja, még annyit, hogy lássátok-e, hogy milyen nagy a különbség. Tehát itt azt mondták, ugye, angol csatornám, ugye kapok $30, tehát a max értékelésnek felit kapom az angol csatornának. A kriptopénz csatornán kapok $50, tehát kb. Háromszorosát a minimum értékelésnek. És a csatornámon azt mondják, ugye a Székely Vegánon, hogy havi $115-1800-ig kapok. Tehát itt kapok kétszeresít, kicsit kettős félszeresít, kétszeresít a minimum becsült értéknek. Na de mondom, már sok mindentől függ. Az, hogy Amerikában vagyok, semmi köze, tehát nem az számít, hol töltött fel a videót, hanem hogy hol nézik az emberek, ugye már hely cégek reklámait jelentetik meg, például Magyarországon, vagy Romániában, vagy máshol. A hely cégek sokkal kevesebbet fizetnek egy reklámét, mint Amerikában. Na jó, akkor ennyi, erről nagyon többet nincs is amit mondani. Ja, csak annyit, hogy ha látjátok, hogy ilyen, ne gondoljátok azt, hogy valaki $1000-2000 kap pár százezer nézettséggel a YouTube-on. Mondom, de kaphatnék 105-öt is, 1800-ot nem nagyon. Tehát, hogyha senki se nézni meg a reklámomot, senki se kattintani a reklámra, mindenki például adblockot használna, ilyen reklámblokkolót, akkor ez a szám zéró lenne, vagy sokkal kevesebb, ugye? Na mindegy, értitek a lényeget. Jó van, erről ennyi elég is volt. Ha ne talán valaki még kíváncsi ilyen olyan dolgokra, akkor majd még csinálok ilyen YouTube-os videókat, statisztikákat, stb. Ha valakit még érdekel. De... valami nagy zaj van fent. Na jó. Ennyi, gyerekek, még egyszer köszönet mindenkinek. Mondom, YouTube-ozást én nem fő foglalkozásként csinálom, de ugye mindenkinek jól esik egy kis extra pénzt, tehát kifizeti fel itt a villanyszámlámnak. Na jó, köszi mindenkinek, sziasztok!